Álomszép otthon? Velünk gyerekjáték. S+C Studio Kft. Szekszárd. www.s+cstudio.hu. Gazdasági bizottság. Drágább lesz a menza, szeptemberre készül el a szekszárdi bölcsőde. Hamarosan indul a dinnye szezon. Magyar gyümölcsöt csak jövő héttől lehet kapni. Viharkár. Szabolcsban segítettek a Tolna megyei önkéntesek. Prevenció. Egészségnapot tartottak Lápafőn. A Tolnatáj Televízió híradóját látják. Köszöntöm Önöket! Több fontos döntés is született a szekszárdi közgyűlés gazdasági és pénzügyi bizottságának legutóbbi ülésén. Így a bizottság tagjai határoztak a szekszárdi bölcsöde felújításához szükséges plusz források biztosításáról, valamint a középiskolások menzadíjának 7%-os emeléséről. Továbbá arról is döntöttek, hogy a Tolnai megyeszékhely kereszteződéseiben lenyírják a bokrokat és megnyesik a fákat a balesetveszély csökkentése érdekében. Bár plusz források szükségesek, szeptember közepére várhatóan befejezik a szekszárdi bölcsöde felújítását, hangzott el a szekszárdi közgyűlés gazdasági és pénzügyi bizottságának legutóbbi ülésén. A kivitelező azért nem tudja átadni az épületet júliusi határidőre, mert az intézmény udvarán az ivóvíz és szennyvíz hálózat kiépítésével, illetve az épületek játékok megépítésével addig nem végeznek. Nem volt teljes körű a tervkészítés, és ennek hangot is adott a bizottság, de ezt a végül kiderült, hogy erre egy pályázati keret van, tartalékkeret, hogy mégiscsak nem teljes terülből, most átmenetileg ezt a 4 milliót a városnak kell biztosítani. A bizottság tagjai nem tartották indokoltnak a Borutca és Árnyasszurdi kereszteződés forgalmi rendjének módosítását, ezért azt nem támogatták. Ám a bokrok, sövények lenyírását irányozták elő, itt és a város több pontján, hogy beláthatóvá váljon minden kereszteződés. Felkértük a városi szemléltetést. Nem csak itt, hanem a városban minden olyan helyen, ahol a közlekedési táblákat takarja, fa, vagy bokor, vagy cserje, vagy bármi, akkor ezt vizsgálják fölül, és láthatóvá tegyék az útkereszteződéseket. A Napfény utcában lakók pedig sebességcsökkentő fekvőrendőr létrehozására tettek javaslatot. Ezt azért kérték, mert szerintük jóval nagyobb most a forgalom, mint évekkel ezelőtt, és sokan jóval gyorsabban hajtanak az utcában, mint amennyivel lehetne, ami így baleset veszélyes, továbbá az út nem ekkora terhelésre lett tervezve. Ezt a kérelmet sem támogatta a bizottság, viszont egy műszaki terv készítését megszavazta, így a szakemberek hamarosan megvizsgálják, miként lehetne módosítani az utca forgalmi rendjét. A bizottsági ülésen döntöttek arról is, hogy a középiskolások menzadíját 7%-kal megemelik. Az áremelésre a szolgáltató szerint a magasabb élelmiszer árak miatt van szükség. A kormány 10 milliárdról 95 milliárd forintra emelte a bölcsőde fejlesztésre szánt összeget, amivel 7700 férőhely jöhet létre országszerte. Erre az összegre pályázhatnak megyei, helyi és nemzetiségi önkormányzatok, egyházi és civil szervezetek, közalapítványok és non-profit társaságok. A kormány várakozásai szerint a megyékből 424, a megyei jogú városokból pedig 32 pályázat érkezhet be, a legtöbb férőhely pedig várhatóan a nyugati megyékben jön majd létre. Az Európai Uniós forrásból megvalósuló pályázaton elnyert összeg új épületek építése mellett felhasználható már meglévő bölcsődék felújítására, korszerűsítésére, bővítésére is, ha ez a férőhelyek bővülésével is jár. Július második hetében indul a dinnye szezon. A dinnye termelők arra figyelmeztetnek, hogy az út szélén látható dinnyék nem mindig hazai termékek, így aki magyar, görög vagy sárga dinnyét szeretne fogyasztani, körültekintően vásároljon. Július 2-a 32 fok. Ezen a szedresi dinnyeföldön már folyik a sárga dinnye szüretelése. A tavalyihoz képest a dinnye szezon az idei évben heteket csúszott. A dinnyetermelők azt mondják, ez az áprilisi és májusi kiszámíthatatlan időjárásnak köszönhető. Azt mondják, idén sem lehet rekordtermésre számítani, a korai magyar, görög és sárga dinnyék pedig már elfogytak. Ugyanakkor arra is felhívják a figyelmet, hogy a nyáron megjelenő útszéli dinnyárusoknál ilyenkor még nagyon kevés az a dinnye, ami magyar, vagy pedig egyáltalán nincsen. Nagyon sok helyen kiírják,
hogy magyar dinnyét árulnak, holott ez nem igaz. Ez nem igaz. Lehet, hogy beszereztek ebből a pici-pici mennyiségből valamennyit, és már van, rendelkeznek számlával, tudják igazolni, hogy igen, vásároltunk ebből, de igazából még magyar dinnye. Bár a tavaszi időjárás nem kedvezett a termőterületeknek és a termésnek, a Nemzeti Agrárkamara Tolna megyei igazgatóságának elnöke stábunknak azt mondta, Tolna megyében nem csökkentek azok a földterületek, amin dinnyét termelnek. Tolna megyében görögdinnyéből 160 hektár körüli a vetés terület és sárgadinnyéből mintegy 50 hektárral rendelkezünk. A hamarosan induló dinnye szezonban mintegy 500 hektárnyi termőterületen nagyjából 20 ezer tonna magyar sárgadinnye betakarítása várható a napokban induló szedési időszakban. A 4800 hektáros görögdinnye termőterületről pedig 200 ezer tonna termést várnak a szakemberek. Autókra, középületekre, családi házakra, főutakra és villanyvezetékekre dőlt fák, kitört villanyoszlopok és leszakadt vezetékek eltávolításához kérték a tűzoltók segítségét Szabolcs-Szatmár-Beleg megyében, miután a megyére lecsapott a vihar a múlt héten. Tolna megyéből 15 önkéntes segített a károk felszámolásában a hétvégén. Nagy erőfeszítések ellen sikerült leszednie a szekszárdi kutatómentő csoport tagjainak egy több méter magas fára esett tetődarabot. Ezek a felvételek Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében készültek, ahova azért érkeztek a szekszárdi szakemberek, hogy segítsenek a károk felszámolásában, amit egy vihar okozott. A csapat 4 tagja 2 napon keresztül napi 10 órában segített az ott élőknek. Javarészt megrongálódott tetőknek a helyreállítása, illetve fóliával történő ellátása, épületekre dőlt vagy épületeket veszélyeztető fák, veszélyes fák eltávolítása, kivágása, illetve a ledőlt kémények visszabontása volt a fő feladatunk. A Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei mentő akcióban a Bonyhádi Önkéntes Tűzoltó Egyesület is részt vett. Miklós Roland, a szervezet elnöke azt mondja, a káresetek nagy részét ott létük alatt több különböző tűzoltó csoporttal összefogva sikerült megoldaniuk. Amikor igazgató úr felhívott, akkor közel 1200 bejelentés érkezett a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei katasztrófavédelemhez. Tehát elég sok egyesület, illetve tűzoltóság, hivatásos állomány katasztrófavédelemtől érkezett. Amíg eljöttünk vasárnap délután 1 óráig, az 1200 bejelentésből 30 maradt hátra, amikor eljöttünk. Országos viszonylatban kiemelkedő volt a mentésben részt vett Tolna megyei önkéntesek száma, mondja Habermeyer Tamás, a Tolna megyei katasztrófavédelmi igazgatóság igazgatóhelyettese. A megyéből összesen 15-en segítettek Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében. A szekszárdi kutatómentő egyesület és a Bonyhádi önkéntes tűzoltók mellett a Faddi, Kétyi, Kurdi és Zombai önkéntes tűzoltó egyesület is megmozdult a jó ügyért. A tetőt levitte a vihar, vagy esetleg kidöntötte a fákat, és olyan állapotban maradtak, hogy a közlekedésre veszélyesek voltak, mert járdára lógott, vagy esetleg az egyik fát rádöntötte a szomszédnak a telkére, vagy tulajdonára, házára, és ezáltal ugye beázás léphetett volna föl a házak esetében. Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében közel 2500 káresemény történt a viharral kapcsolatban. Több mint 2400 ház tetőszerkezete sérült meg, ebből 70 közintézmény. A viharkár meghaladja az 1 milliárd forintot. Prevenciós egészségnapot tartottak Lápafőn. Kirtyán Károly polgármester azt mondta, sajnos az emberek keveset tesznek saját egészségük védelmében, így szükség van arra, hogy közel vigyük hozzájuk a lehetőséget, hogy többet törődjenek önmagukkal. Ilyen egy dohányos ember tüdeje. A Dombovári Egészségfejlesztési Iroda munkatársai hozták el Lápafőre az egészségnapra. Azt mondják, azt, hogy az emberek elgondolkodjanak azon, letegyék-e a cigarettát, minden esetben sikerül elérni. Arra voltam leginkább kíváncsi a vércukorról, mert ugye cukorbeteg vagyok. Cukor, igen, mert azért leginkább, mert cukorbeteg vagyok, és leginkább arra voltam kíváncsi, meg elég magas a vérnyomásom is általában, úgyhogy arra is kíváncsi voltam, csak ezért jöttem. A település polgármestere azt mondja, fontos, hogy olyan akciókat szervezzenek, amely segít az emberek egészségének megőrzésében. Nekünk kell módot, lehetőséget találni arra, hogy
ilyen jellegű egészségügyi foglalkozásokat és előadásokat tartsunk, melyeket természetesen összefűzünk egészségügyi mérésekkel is, ahol a lakosok tájékozódhatnak, hogy milyen egészségi állapotuk. Bogdán Lászlóné, az egészségfejlesztési iroda szakmai vezetője azt mondja, az emberek a negatív stressz kezelésére sok esetben rossz megoldást választanak. Nagyon stresszes életet élünk, erre kiválóan alkalmas a stresszoldása. Nem a jó, a negatív stresszoldása, hogyha káros szenvedélyhez nyúlunk, illetve a betegségeknek is inkább csak a kezelésével foglalkoznak az egyének, nem pedig a prevencióval, és erre is szeretnénk felhívni a figyelmet. A lápafői egészségnapon a szűrés mellett különböző mozgásformákkal és az egészséges táplálkozás segítő ételekkel is megismerkedhettek az érdeklődők. Megkezdődött a magát időközben regionális bajnoksággá kinövő szekszárdi strandröplabda bajnokság. Már az első forduló a szokásos élénk érdeklődés mellett zajlott. A helyi, illetve Tolna megyei versenyzők mellett a mezőny fele a Dél-Dunántúlról, Bács-Kiskun és Pest megyéből érkezett. Új arcok minden egyes tornán feltűnnek, az amatőr strandröpiseknél terjed a háromfordulós szekszárdi torna jó híre. Három pályán reggeltől a kora délutáni órákig folyamatos a meccselés. Ha így megy, egy negyedikre adott erre a lehetőség a szekszárdi strandfürdőben, szükség lehet. Mert hogy már nem városi, illetve megyei amatőr strandröplabda bajnokságról beszélünk, hanem régióssá nőtte ki magát a torna, a résztvevők fele Baranyából, Somogyból, illetve az Alföldről és már Budapest környékéről is érkezik. Mondhatnám, egy hiánypótló torna, mert nincs nagyon a környéken ilyen amatőr strandröplabda torna, és mivel már sok évet csináljuk, hál' Isten, ezért elég sok helyről visszatérnek hozzánk, és várják ezeket a rendezvényeket. Mert tudásszint alapján rangsorolják a játékosokat, mert minden párosnak, illetve triónak sok meccse van a nap folyamán. Mert mindenki ajándékot kap, itt stílszerűen egy üveg bort, mert a torna befejeztével el lehet merülni az élménymedencék hűsítő hullámaiban. Mert itt a háromfős csapatokat nem úgy tiltják, hanem csábítják, befogadják. A fiatal újonc tolnai gimnazista, szekszárdi lányok mind a négyen aggódtak amiatt, hogy hárman egyszerre a pályán mire lehetnek képesek a rutinos idősebbekkel szemben. De szerintünk ez sokkal keményebb, mert itt ugye maximum ketten vagy hárman lehetünk, homokon játszunk, és szerintünk ez nehezebb. A főszervező Herczig Gábor, mint civilben testnevelő tanár, szerettette meg ezekkel a lányokkal a röplabdát, mint sportágat. Mint elmondta, az idén annak örülne a legjobban, ha egyre több kezdő strandröpissel találkozhatna az hátralevő két fordulóban. Regionális híreinkkel folytatjuk a híradót. Lezárult a második ütem. 10 új, korszerű kukásautó a Biokomnál. Balatonátúszás. Közel 10 000-en teljesítették a távot. Összefogásból született a falunap. Szágyon a nemzetiségi önkormányzatok is segítettek. Újabb 10 korszerű kukásautó gyűjti a hulladékot Pécsen. Mint ismert, egy 1,5 milliárdos beruházás keretében modern járművekre cserélik a régi gépjárműveket a Baranyai megyeszékhelyen. A pécsi Seres Kft. Által gyártott felépítmények a háztartási és a szelektív hulladékot is gyűjtik, a korszerű motoroknak köszönhetően pedig jóval kisebb lesz a levegő és a zajszennyezése. 10 ilyen és ehhez hasonló új járművel gazdagodott a Biokom gépállománya. A korszerű autók annak a 1,5 milliárd forintos beruházásnak a részei, melynek célja a pécsi hulladékszállítás modernizálása. Mint ismert, a járművek felépítményeit a pécsi Seres Gépipari és Kereskedelmi Kft. Gyártja. Most a második ütemben 3 különböző szerkezetet adtak át. A kisebb felépítmény alkalmas például az összes forgalomban lévő gyűjtőedény ürítésére. A következő kategória ugye a 16 köbméteres, már 19 tonna összgördülőben megy, és vannak a nagyok, amik 3 tengelyesek, hátsó tengely kormányzásúak. Tehát azt jelenti, hogy a városban is elég szűk helyen
mozgásképesek, természetesen ezek is kombinált bedobó szerkezettel vannak szerelve. Az átadó ünnepségen elhangzott, a keskeny pécsi dűlőkön ezek a járművek sokkal hatékonyabban tudnak közlekedni, és nem utolsó sorban a szelektív hulladékgyűjtés is egyszerűbb lesz. Ezek az autók tehát el tudnak jutni mindenhova, minden pécsi utcába, minden pécsi szűk hegyoldali terepre is, akár hogyha a helyzet úgy hozza, és nagyon jó paraméterekkel rendelkeznek. Tehát a program, amit Pécsváros előtt több évvel megindított, hogy teljes körű módon szeretné szelektíven gyűjteni a pécsi hulladékot, újabb lépéssel tudtok ebben a világban előre haladni és tovább fejlődni. Mindezek mellett a korszerű motoroknak köszönhetően jóval kisebb lesz a levegő és a zajszennyezés. A beruházás még nem ért véget, egy hónap múlva újabb 11 járművet adnak át a gyártók, valamint két kisebb terepjáró méretű autóval is gyarapodik majd a gépállomány. A fejlesztés várhatóan még az idei évben lezárul, amellyel mintegy 24 ezer háztartás hulladékszállítási igényét tudják kiszolgálni. Több ingatlan tulajdonos strandolási lehetőségét korlátozza egy balatonlelei vállalkozás, amely kerítést épít a part mentén. A 370 négyzetméteren zajló vita, amely Balatonboglár egyik vízparti területét érinti, már 10 éve tart. Az ingatlan tulajdonosok pereltek, nyertek, a helyzet azonban így sem változott. A helyi önkormányzat keresi, de egyelőre még nem találja a megoldást a problémára. Hát a várost támadták hátba, a KFT javára, hát milyen dolog ez? Több mint 10 éve tartó pereskedés, bosszankodás, kerítésépítés, majd bontás. A balatonboglári Aranyhíd utca végén lakók azt mondják, életüket megkeseríti az a cég, amely az ingatlanok végétől számított 10 méteres szélességben kizárólagos területhasználatot élvez. A történet még a 90-es évekre nyúlik vissza, a volt szót üdülő privatizációja során került először látókörbe a vállalkozás, amely először osztatlan közös tulajdonban volt az önkormányzattal. Majd 2003-ban született egy bírósági döntés, amely meghatározta, hogy mely területek kerültek a város, és melyek a vállalkozás kizárólagos használatába. Ez a terület kizárólagosan a KFT használatában van, de van egy olyan megállapodás is még előbbről, amely azt mondja ki, hogy ugyan a KFT használhatja ezt a területet kizárólagosan, de kerítéssel nem elkeríthető. Ezért álláspontunk szerint ez a kerítés itt nem jogszerű. Nem jogszerű, ennek ellenére már többször is előfordult. Az ingatlan tulajdonosokat a kerítés látványa fogadta, amikor megérkeztek nyaralójukba. Megakadályozva ezzel szabad kijárásukat a strandra, meséli az egyik érintett ingatlan tulajdonos Károlyi József. 2006-ban ez a KFT-nek az ügyvezetője felhúzott egy kerítést, amit itt a szomszédokkal három telek előtt mi lebontottunk. Erre elindult egy közigazgatási eljárás, ahol nekünk adtak igazat, amit nem akart elfogadni a KFT ügyvezetője, elment a bíróságra. A bíróságon meg kimondták azt, hogy ezt a kerítést ő nem építheti vissza, és mi meg a polgári szerződéseink alapján jogosultak vagyunk bármikor lebontani. József ugyanakkor azt mondja, kora és egészségi állapota miatt sem képes már minden alkalommal kerítést bontani és a lebetonozott vasoszlopokat kiszedni. Épp ezért abban bíznak, hogy 10 év után megoldódik végre a jogi vita, és nyugodtan, zavartalanul pihenhetnek nyaralójukban. A város polgármestere azt mondja, a jogszerűtlenül épített kerítést elbontják, de hosszú távon csak az jelenthet majd megoldást, ha az egész terület a város kizárólagos tulajdonába és használatába kerül. Természetesen megpróbáltuk a vállalkozással is felvenni a kapcsolatot, de adásunkig nem értük el őket telefonon. Összefogtak a kistérség települései, hogy egymást segítve szervezhessenek falunapokat, ismerhessék meg egymás lakókörnyezetét. Ennek jegyében tartottak közösségi programot Szágyon a hétvégén. Ez a település volt az első a közösen megpályázott projektben. A szervezésből a nemzetiségi önkormányzatok is kivették a részüket. Elettem mindent, csak nevetek, a más számít, bármit megteszek. Előadók a színpadon a Szágyi falunapon szombaton. A település közösen pályázott a környékbeli falvakkal. Ez egy ilyen kistérségi összefogás, ami 7 települést foglal magába. A színpadon ugye ki lett rakva egy ilyen térkép, amin ez a 7 település szerepel. És ez a 7 település ugye nyert egy ilyen pályázatot, ahol minden településen ugyanez a szomszédünnep, mert ugye pályázatban ez egy szomszédünnepként lett beadva,
mind a 7 településen ez a szomszéd ünnep meg lesz tartva. Most ugye mi vagyunk az elsők ebbe a pályázatba. Ez az a mikrotérségi térkép, amin szerepelnek a pályázatban résztvevők. Szágyon a kisebbség önkormányzatok is segítettek a szervezésben. 56 fő vallotta magát németnek, de ebből nem teljesen annyi, csak annak vallották magukat. Hát a nyelv az egyre jobban elmaradott. Nagyon kevesen tanulják már a németet is, inkább angol. Hát próbáljuk fenntartani, próbálunk egyre több programokat szervezni nekik, hogy azért mégis megmaradjon valami. 30-35 roma származású emberke él, kisgyermekek úgy szint felnőttek. Hát próbáljuk a hagyományainkat ápolni, őrizni és ténylegesen aktívan részt venni, amiben tudunk. Most a tervben van ősztől egy kosárfonó tanfolyam, ami reményeim szerint meg fog valósulni. Ezen kívül beás nyelvből szerveznek oktatást a településen. A falunapra a Sásdi Hagyományőrző Táncegyüttest hívták el a kisebbségi önkormányzattól Szágyra. Minden idők harmadik legnépesebb balatonátúszása zajlott június utolsó szombatján. Idén 9724-en döntöttek úgy, hogy a Révfülöp és Balatonboglár közötti 5,2 kilométeres távon megmérettetik magukat. A résztvevők 95%-a amatőr vagy hobbiúszóként nevezett, de profi sportolók is indultak a versenyen. A résztvevők biztonságára mintegy 1500 fős csapat vigyázott a vízen és a szárazföldön egyaránt. Volt, aki fitten, amíg mások kicsit elfáradva értek célba Balatonbogláron, a 37. Balaton átúszáson. A 82 éves Runták Tivadar immár 13. alkalommal teljesítette az 5,2 kilométert. Fiaim már mentek, meg valamikor ússzam, valamikor itt kempingeztünk. És az 50-es években többször ússzam a versenyén itt a övölúszást. És nagyon jó. Hát nagy kapszot égig! Így vannak a srácok! A hagyományokhoz hűen az idei versenyt is elitúszók rajtja vezette fel. Pap Márk, Székely Dániel és Rasovszki Kristóf végig fej-fej mellett haladva teljesítették a távot 1 óra 1 perces szintidővel. Bár az 58-31-es csúcsot, amelyet Pap Márk állított fel még 2016-ban, nem sikerült javítani, a válogatott sportolók élvezték a versenyt. 2016-ban szóval életem formájában voltam, tehát ugye az olimpiai éve volt, tényleg nagyon jó, minden klappolt. Hozzájött még az is, hogy akkor hát ennél lényegesen jobb körülmények voltak, már mint nem a szervezést illetően, hanem az időjárást illetően. Az idei Balaton átúszás arca Kovács Kokó István, olimpiai, Európa és világbajnok ökölvívó is javított szint idején. A szabadidősportnak az az élménye, amikor együtt vagyunk, egy közös cél érdekében beugrunk a tóba, és egymást segítve, néha beszélgetve megtesszük a távot. Azt hiszem, és ez a triatlonnak az egyik fő jelmondata, hogy az út maga a cél. Tehát mi nem azért jövünk ide, hogy nyerjünk, nem azért jövünk ide, hogy legyőzzük önmagunkat, hanem hogy jól érezzük magunkat. A kedvező időjárásnak köszönhetően idén sikerült a meghirdetett időpontban megtartani a Balaton átúszást. Ez a résztvevők számán is meglátszott, hiszen csaknem 9500-an teljesítették az 5,2 kilométert. És végül nézzük, miről szólt ma a híradó. Gazdasági bizottság. Drágább lesz a menza, szeptemberre készül el a szekszárdi bölcsőde. Hamarosan indul a dinnye szezon. Magyar gyümölcsöt csak jövő héttől lehet kapni. Viharkár. Szabolcsban segítettek a Tolna megyei önkéntesek. Prevenció. Egészségnapot tartottak Lápafőn. Szerdán ismét napos, kellemes időben lehet bízni. A hőmérséklet sehol nem éri el a 30 fokot. Délután kialakulhat egy gyenge záporeső. Mára köszönöm figyelmüket. Friss hírekkel legközelebb szerda este jelentkezünk. Viszontlátásra!